Szabad István képviselő urat illeti a szó, parancsoljon. Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt ház. Októbertől a főváros is csatlakozott az új alapellátási ügyeleti rendszerhez, a váltás azonban nem zökkenőmentes. Budapesten ugyanis reggel 8 és dél, illetve valamint délután 4 és este 8 óra között vannak házi orvosi rendelések. A lefedetlen időszakban eddig az alapellátás mellett működő ügyeletek látták el a betegeket, októbertől azonban dél és délután 4 óra között se házi orvosi, se ügyeleti ellátás nincs. Októberig házhoz az ügyeletes orvosok vonultak, az új rendszer bevezetésével azonban, ha házi orvos illetékességi területén valaki meghal vagy rosszul lesz, akkor a házi orvosnak kell kimennie, ami rengeteg időt vesz el a rendeléstől, már csak azért is, mert ismerve a pesti közlekedési káoszt. Ráadásul ez alatt a házi orvosi ellátás leáll. Másik megoldás lehet, hogy délutános rendelések idejére a házi orvos saját zsebből helyettest fizet, mert a bruttó 9900 forint ügyeleti óradíjára nem nyújt fedezetet. Problémát okoz az is, hogy több kerület háziorvosát még nem keresték meg, de aláírt szerződés és bármiféle megbeszélés nélkül már be vannak osztva októberre ügyeletre. Mindennapossá vált az is, hogy az ügyeletvezetők előtte este kérik, hogy jelentkezzen valaki ügyeletre, mert senki nincs. Ami ugyancsak magyarázatra szorul, tisztelt államtitkár úr, hogy az évtizedek óta praktizáló házi orvosoknak az ügyeletek miatt újra be kell nyújtani erkölcsi bizonyítványt és üzemorvosi igazolást, ami felesleges adminisztrációt jelent, de most kérdezem, ez tényleg komoly? Ezt kitalálta ki? Az évtizedek óta praktizáló házi orvosoknak miért kell újra erkölcsi bizonyítványt és üzemorvosi igazolást kérniük? A házi orvosi szakma előregedett. A kötelező központi ügyelet miatt sok házi orvos nyugdíjba vonul. Nincs elegendő utánpótlás, a fiatal orvosok inkább maradnak egy nagyvárosi kórházban, vagy a magánellátásban, vagy esetleg elhagyják az országot. A házi orvosi szakmától elriasztja őket a túl nagy adminisztrációs teher, a munkahelyi és bírósági megkeresések, amivel a szakma jár. A házi orvosi praxisok ingyen sem kellenek már senkinek. Tisztelt országgyűlés, a 6 hónapnál hosszabb ideje betöltetlen praxisok száma jelenleg 910, azért ez egy nagyon magas szám. Eközben a vidéki mentősök is panaszkodnak, hogy Budapestre rendelik őket ügyelni, így a kisebb mentőállomásokon sokszor nem marad mentőautó. A mentőtisztek gyakorlatilag az orvosok helyett dolgoznak, ennek ellenére szakdolgozói bért kapnak. Ráadásul azzal zsarolják őket, hogyha nem vállalnak ügyeletet, nem kapnak státuszt, vagy ellehetetlenítik a másodállásukat. Kérem tisztelt államtitkár úr válaszát azzal kapcsolatban, hogy miért nem számoltak az új ügyeleti rendszer bevezetésének következményeivel, hogyan tervezik lefedni Budapesten a déltől négyig terjedő időszakot, miért nem becsülik meg jobban a házi orvosi és a mentős szakmát. Hogy várnak el így emberfeletti munkát tőlük? Köszönöm szépen! Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt képviselő, tisztelt ház! Sok téves állítás hangzott el abban, amit ön mondott, engedje meg, hogy tájékoztassam a valóságról, hogy mi és hogyan működik. Korábbiakban Magyarországon nagyon sokféle ügyeleti rendszer működött, hiszen az önkormányzatok néha házi orvossal oldották meg, néha ilyen Kft-vel, néha olyan céggel. Volt, amelyik jobban működött, volt, amelyik sehogy sem működött. Rengeteg ilyen panaszt hallott valószínűleg ön is a fogadóráján, hogy nehéz volt egyáltalán már csak a telefonszámot is megtenni, hogy kit kell fölhívni ügyeleti időben. Sokszor nem vették fel a számot, sokszor nem is volt ott orvos, nem kapott érdemi segítséget, ezért volt szükség arra, hogy biztonságos legyen az egész országban az ügyeleti ellátás. Egy központi telefonszám alapján mindenki az irányító számának a benyomásával utána pontos és világos tájékoztatást és segítséget kapjon. Ez indult el október 1-től Budapesten is, elindult és jól működik. 18 helyszínen vannak ellátóhelyek, ebből 3 gyermekellátóhely is, és 14 kivonuló mobil ügyeleti egység van. Így tehát akár be is lehet menni az ügyeleti pontokra, akár ki is mennek. Eddig 4427 beteget láttak el Budapesten, 856 esetben telefonos tanácsadás elegendőnek bizonyult, 3051 beteget láttak el az ügyeleti telephelyeken, 790 beteg kérte, hogy jöjjön ki hozzá az ügyeleti egység, úgyhogy ők az otthonukban kaptak ellátást. Tisztelt képviselő mutatja a biztonságos tervezést, hogyha visszaosztja az elmúlt napok számaival, akkor azt látja, hogy egyetlen egy ellátóhelyen sem ért el a betegforgalom, az óránkénti egy beteget, tehát egy orvosra egy helyen kevesebb, mint egy
Tehát egy orvosra egy órában kevesebb, mint egy beteg jut. Ebből is látható, hogy ez egy jól tervezett ellátás volt, nem alakultak ki kígyózó sorok, nincs várakozási idő, ön sem tudott ilyenekről beszámolni, hanem a betegek miután felhívják a 1830-as számot, utána megkapják a kellő ellátást, és ahogy mondtam, azért sem tud sor torlódás kialakulni, hiszen ott óránként átlagosan egy beteget kell az orvosoknak ellátni. Országosan már 950 ezer ellátott betegnél tartunk, itt is 10 betegből 9 számára az ügyeleti ellátás megfelelő volt, csak a többieket kellett tovább irányítani kórházba más orvosi ellátásra. Az országos mentőszolgálat szervezi, ahogy ön is utalt rá, az ügyeleti rendszert, abban az időben, amikor nincs rendelési idő, tehát a rendelési időben minden ugyanúgy történik eddig is, hogy most ezután is, ahogy eddig történt, nem is értettem azt a kérdését, ami a rendelési időre vonatkozott, hiszen azt nem érinti az ügyeleti rendszer, egyáltalán nem érinti, nem nyúl hozzá, hanem csak ügyeleti időben szervezi a mentőszolgálat ezt, hogy a délután, illetőleg hétvégén, a délelőtti déli órákban az ügyeleti pontokon, utána pedig az országos mentőszolgálat a központi erőtésségén keresztül szervezi az ügyeleti ellátást. Nos, tehát a háziorvosok számára háziorvosi tájékoztató értekezleteket szerveztek, információkat kaphattak jogszabályról, az egész ellátás koncepcióról, az ügyelési és szerződéskötési lehetőségekről. Háziorvosoknak havonta 1-2 alkalmat kell vállalni, amikor ügyelnek. A korábbiakban is így volt, mióta háziorvosi praxisok léteznek Magyarországon, addig azóta a háziorvosi feladatoknak nem csak a rendelési idő a része, hogy 4 óra rendelés a rendelőben, 4 óra területi munka, tehát 4 óra, amikor kimennek a betegekhez, hanem havonta emelé mindig is párosult pár alkalom, amikor ügyeltek, és így este is ellátták a betegeket. Úgyhogy mindenkinek így van lehetőség, hogy olyan délutánon, olyan estén válassza ezt az ügyeleti napot, amikor ez nem zavarja a normál betegellátását, így az alapellátást semmi, vagy alapbetegellátását semmiben nem kell, hogy ez veszélyeztesse. Ugye a mentőszolgálatnak is érezhető mértékben megnőtt a költségvetése, 27 milliárd forintról 86 milliárd forintra emelkedett 2010 óta a mentőszolgálat költségvetése. Így bízunk abban, hogy egy sokkal biztonságosabb, magasabb színvonalú ügyeleti ellátás van most Magyarországon, mint volt 2 évvel ezelőtt. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr. Hát bízom abban, hogy nagyon sok házi orvos hallotta most államtitkár úr válaszát, és kíváncsi leszek majd a véleményükre. Ezt a választ én nem tudom elfogadni, mert az új rendszer bevezetése miatt előfordult az is, hogy az ügyeletben se orvos, se mentőtiszt nincs, ezért a kivonuló mentőktől veszik el a kapacitást. Emellett a sürgősségi osztályok leterheltsége is jóval nagyobb lett, mert az ügyeletet ellátó mentőtisztek, mentőápolók és szakápolók nem írhatnak fel gyógyszereket, ezért a sürgősségire utalják a betegeket. Ha valaki az otthonában rosszul van, akkor a mentő ugyancsak a sürgősségi osztályra viszi be őket. És itt álljunk meg egy szóra, ha megtalálják a címet. Egy házi orvos arról számolt be nekem, hogy a vidékről felrendelt mentősök hozzámentek ki éppen, mint egy beteghez, mert azonos volt az utca házszám, csak a kerület nem. Tehát ennyire bonyolult, és azért úgy gondolom, hogy ez már kimeríti a tragikomédia fogalmát is, hiszen fekete humor, hogy emberi életek múlhatnak azon, hogy például egy vidékről felrendelt mentős, az megtalálja a címet. Köszönöm szépen!